Az idei év újra komoly kihívásokkal állította szembe a hazai szántóföldi növények termelőit. Az extrém időjárási feltételek közül idén a több hónapig tartó tavaszi aszály és a nyári heves esőzések emelhetők ki. A nehézségeket az időjárás mellett a koronavírus okozta fennakadások is súlyosbították. A kihívások ellenére a szántóföldi növénytermesztés idei eredményei kifejezetten kedvezőek. Az idei kukoricahozam például kimagasló eredményeket hozott a megyében, pedig a kezdeti időjárási viszonyok nem ezt vetítették előre. Talán még a késő is, de azok a magok, amik a kukoricánál még nem kezdtek el csirálni, azok kikeltek végül is, és azt gondoltuk, hogy azok nem fognak a későbbiekben csövet hozni. Hál' Istennek ez nem így alakult, hozott csövet. A kukorica termés átlaga egy kimagasló egész megyében, sőt voltak olyan járások, ahol 120-140 mázsás átlagok is születtek, ami a mi megyénkre nem jellemző. Egy 95%-os betakarítottságnál a 9,5 tonna fölött vagyunk a megyei átlaga, ez egy kimagasló eredmény. Ez annak köszönhető, hogy a nyári kalászosokat végül a vártnál jóval kevésbé viselte meg a tavaszi aszályos időjárás. A napraforgó hozama 2,7 tonna volt hektáronként, ami ugyan elmarad a tavalyitól, de az elmúlt évtized átlagát így is sikerült teljesíteni. A búza betakarítása késlekedett ősszel, a talaj minősége ugyanis sokáig nem tette lehetővé a munka kezdetét. A termés átlag itt is átlagosnak mondható, viszont az aratás késlekedése miatt sok gazda elmulasztotta a tavaszi búza elvetését. A burgonya minőségére sem lehetett panasz idén, az árzuhanás és a nagy mennyiségű import miatt azonban nehéz helyzetbe kerültek a gazdák. Kicsit többet vetettünk, mint szoktunk a megyében, és sajnos piaci zavarokat is okoz itt a megyében, és talán lehet, hogy országos szinten is többet vetettünk attól, amit szoktunk, és sok piaci probléma keletkezik országos szinten is ebből, de ezt lehet okozhatja azt is, hogy Belgiumból, Franciaországból, Lengyelországból rengeteg burgonya érkezik az országból. Nem tudom, hogy ez a fuvarköltségek hogy tudnak olyan kedvezménnyel párosulni, hogy még így is ránk tudják zúdítani ezt a rengeteg burgonyát. Az aratás tehát már befejeződött, de így is van még munka a földeken. Ebben az időszakban is fontos feladat az ősszel vetett növények gondozása és a talaj előkészítése azokon a helyeken, ahol tavasszal kezdődik a vetés. Emellett a gyümölcsösök metszése és előkészítése is ezekben a hetekben történik.